Vén Péter szemtréner véleményét nem biztos, hogy túl sok optikus osztja, bár azért találkoztam már olyan szemorvossal, aki azt mondta, hogy bizonyos dioptriánál nem kell mindig pont olyan erős szemüveget csináltatni, mint amilyen a szemünk, hanem kell, hogy a szem egy kicsit tornázzon. Van, aki a szem pihentetését is hangsúlyozza, de mondjuk kevés szemorvos mondaná azt, hogy önnek, ha 10-es dioptriája van, akkor tegye le a szemüveget. Vén Péter szemtréner szerint azonban ez lehetséges. Folytatjuk a beszélgetést. Nézegettem az interneten videókat, közzétett ilyen emberekkel beszélget, akik a módszert alkalmazzák, és van egy több mint 10 dioptriás férfi, aki arról beszél, hogy ő letette a szemüveget, ezt meg tudta tenni, mert hogy otthon dolgozik, és ő kapálgat, egyébként nem javult a látása, de úgy biciklizik, hogy nem vett fel szemüveget. Na most akkor rögtön adódik a kérdés, hogy nyilvánvalóan korábban nem mert volna egy biciklire szállni, tehát már nála is mérhető, hogy javult a szeme? Igen, de sajnos úgy a felvétel után, mert én azért mindent hitelesen igyekszem csinálni, tehát én azt is kirakom, aminek nem tudom, hogy mi lesz a következménye, mert így ér a fogadás. Ő nem jelentkezett, azóta eltűnt, elég sokat bejárt egy ilyen ingyenes konzultációs eseményre, amit évente legalább 5-6-szor csinálok, itt azért a Budapest környékieknek ez nagyon jól jön, ugye? És akkor ő jelentkezett, és 10 nem tudom hány dioptriája van, és végre elkezdett javulni, ugye? Végre elkezdte a képzeletét használni. Ő egy leszázalékolt beteg, aki sajnos nem tud dolgozni. Nem tudom, hogy most hol tart. Lehet, hogy visszaesett, mert ugye sok ember pont az okokért, amit a társadalom ugye tud, amit az orvosok neki mondanak, abba hagyja. És akkor ugye nem tudunk hova jutni. Az emberek 90%-a visszateszi a szemüveget, és egy szemüveg nélküli módszert nem lehet úgy megtanulni, hogy hol szemüvegben, hol szemüveg nélküliben vagyunk, de ez azt jelenti, hogy őt ez a biciklizés és azért gyógyította, nem látta az utat, mert a suhanást, ezt a mozgást, hogy a világ ellentétesen mozog, mert ez az ingázás, meg a ringatás lényege, ez nála elindult a biciklizéstől, ugyanis hátrafele suhan a világ, és ő ezt sose érezte helyesen. Tehát ennek az ingázásos nyugtató gyakorlatnak érdekes módon azt is kell, hogy hozza, hogy a világ ellentétesen mozog. Olyan, mintha ez is egy illúzió, én ingatom magam, de ezt is el tudjuk képzelni, és ez csak akkor helyes, ha ellentétesen mozog a világ, és ennek az embernek emlékezeteim szerint nem mozgott ellentétesen a világ, és ezt megtanítottuk neki, és azóta úgy felszabadult, és nem csak a látása, a gondolkodásmódja, a levertsége, a koncentráció képessége is olyan mértékben javult, hogy őnála így kezdődött el a hatása a dolog. Azt mondta, hogy egy szemüveg nélküli tréninget nem lehet úgy elkezdeni, hogy hol felveszem a szemüveget, hol nem. Na most akkor, hogyha mondjuk így egy teljesen hétköznapi példát veszünk, számítógép előtt ülök, aztán be kell szállnom az autóba, bemenni egy boltba. Most én ezzel az 1,5-feles dioptriával szemüveg nélkül is nyilvánvalóan azért nem ütnék el senkit, de mondjuk egy ilyen 10-13 dioptriás szemű ember mellé nehezen mernék beszállni úgy az autóba, hogy ő fogja és leveszi a szemüvegét, és lehet, hogy a rendőrök is a fejükhöz kaptak. Igen, ez természetesen így van. Na most erre én azt tudom mondani, hogy először ugye ezt is fokozatosan át kell erre állni. Hát először nyilván otthon teszi le a szemüveget, és ugye ha becsukja a szemét, akkor pontosan látja a szobát, pedig nem látja a részleteit. Ezt meg kell tanulni használni, ezt a képzeletet nyitott szemmel, és ha eljut odáig, ahova a gyerekek, hogy egy kockából is várat tud képzelni, és ezt tudja nyitott szemmel használni, egyre kényelmesebb lesz. Aztán utána mondjuk megpróbál szemüveg nélkül lemenni a lépcsőházba, meg vissza, használni a liftet. Aztán kimegy jó napos időben, mit tudom én, egy kísérővel az utcára, tehát fokozatosan meg kell tanulni. Ez egy látásnevelés, ez nem olyan, hogy bedobjuk a tantuszt, és kijön a látás. És ugye ugyanúgy, mint a cigarettáról való leszokásról, vagy a kaja, hát visszaesések vannak. Ugye azt nem lehet úgy megcsinálni, hogy még egyszer mondom, hogy bedobom a tantuszt, és kijön a jó szem. Ez egy kemény munka. Komoly eseteknél, vagy egy makuladegenerációnál, vagy az időseknél, akik már nagyon nehezen tudnak átállni a másra. És nekem idős betegeim is vannak, és nagyon sok gyerek. A gyerekeknél nagyon
könnyen megy, különösen az első, tehát hogy így felvillanjon nekik az egész tábla, amikor nem látják még az első 3 betűnél többet se, amikor oda jönnek, ez egy fél óra múlva a képzeletük segítségével, mert gyerekek látják az egész táblát ideiglenesen. Ha ebből nem csinálnak otthon semmit, akkor ebből nem lesz szokás. Ha ezt nem tudják bevinni az iskolai életbe, vagy a stresszes helyzetekbe, akkor ebből nem nagyon lesz valami. Tehát ne azt gondolják, hogy ez zsips-zsups. Ez bizony egy nagyon kemény, macerás munka lehet, aki komolyan meg akar gyógyulni. Ha csak egy kicsit akar javulni, és le tudja venni a szemüvegét, és csak így csinálgatja, akkor megállítja a folyamatokat, jobban pihen az ember. Tehát ennek azért minden módozatát javasolni tudom. Rengeteget tudnék még kérdezni, és szerintem ön is rengeteg válasszal rendelkezik, de ahogy mondta, Budapesten van, viszont én megtaláltam a weboldalát, ahol rengeteg gyakorlattal és videóval és hasonlókkal lehet találkozni, tehát hogyha valakit érdekelnek a gyakorlatok, mert szeretné pihentetni a szemét, vagy a napfényhez hozzászoktatni, vagy esetleg megpróbálja azt, hogy letegye a szemüvegét, akkor ez elérhető az interneten is, tehát nem egy ilyen védett titokról van szó. Én köszönöm szépen, hogy a rendelkezésünkre állt, és remélem, hogy motivációt tudtunk nyújtani azoknak, akik szeretnék megállítani a szemromlásukat, vagy tényleg letenni a szemüveget, vagy egész egyszerűen napszemüveg nélkül kimenni a napfénybe. Köszönöm szépen, Péter, és sok sikert kívánok a jövőben is. Én is mindenkinek, és köszönöm a lehetőséget. Kezeit csókolom.